both of you. We really appreciate the fact that you are here and you're gonna tell all the things that you know and you wish to share with us today in this Zoom. So thank you very much for being here. Well, thank you very much. I'm really quickly going to share some things with you about Joel. Néhány mondatot szeretnék megosztani veletek Joelről. The first thing I want to share with you guys is something that I think is very, very, very impressive. Documentation beats conversation. Az első, amit meg szeretnék osztani veletek, mert hiszek abban, hogy a dokumentáció az a beszélgetésnél sokkal többet ér, úgyhogy ez az a kép, amit meg akarok veletek osztani. So for the month of September, 17,747 wins. Szeptemberben 17.747 nyereség vagy nyerő pozíció volt. With 1545 lost. És 1545 volt, ami veszteséggel zárult. So if Joel wasn't not only winning, this gentleman has also started when he was 15 years old. Tehát nem csak, hogy elképesztő mennyiségben profittal zárja le a pozíciókat, de 15 évesen kezdett el ezzel a trédeléssel, az ágazattal foglalkozni. He's 24 now and been successfully trading for going on 9 years. Tehát már 9 éve sikeresen kereskedik, vagy foglalkozik a trédeléssel, ugye most 24 éves. And if he wasn't so good at trading, és ha nem lenne ennyire zseniálisan jó a trédelésben, he was also number one as far as bringing in brand new traders. Az első volt szeptemberben, aki a legtöbb trédert hozta be a My Daily Choice-ba. So you guys all know me for years. Ti már ismertek engem évek óta. And when people win like this, és amikor emberek ilyen mértékben nyernek, vagy győznek, they inspire me. Abszolút inspirálnak engem. And so I want to give it up to Joel. He inspires me. It's so good to have so many people on my team winning. És én szeretném átadni a szót Joelnek, mert elképesztő, amit ő csinál, és nagyon sok embert hozzásegít a győzelemhez a csapatban. And so one of the best stories I'm telling right now is Arthur Wenyo. Az egyik legjobb történet, amiről mostanában sokat mesélek, az Arthur Vaniónak a nevéhez fűződik. He lost 2 challenges. Két kihíváson elvérzett. And then I told him, why aren't you listening to Joel? És én azt kérdeztem tőle, hogy hát miért nem hallgatsz Joelre? And he had a good excuse. És volt egy kiváló kifogása. He said, well, Joel doesn't do tap and trade, and I don't know how to do the other stuff. És az volt a kifogása, hogy a Joel nem csinált tap and trade-et, és azt meg nem tudom, hogy az összes többi dolgot hogyan kellene csinálni. So I said, that's my fault. I'm sorry. És akkor erre azt válaszoltam neki, hogy hát ez akkor az én hibám, őszintén sajnálom. Let me reach out to Joel to see if he will do a Zoom for us. Engedd meg, hogy felvegyem a kapcsolatot Joellel, és megkérjem, hogy megkérdezem tőle, hogy hajlandó egy közös Zoomba bejönni velünk. And Joel, with his incredible servant leadership, és Joel ezzel az igazi szolgálatkész vezetői mi voltával said yes. Jött, azt mondta, hogy igen. So we did that Zoom, and Arthur watched the Zoom. És végigcsináltuk ezt a Zoomot, megcsináltuk, és Arthur ezt végignézte. And then passed his challenge. És így sikerült neki a kihíváson átjutnia. Made over 27,000. Több mint $27,000 keresett. And already has withdrawn $10,000. És már $10,000 ki is vett a profitjából. So now Arthur really likes Joel. És Arthur most kifejezetten imádja Joelt. But I like Joel. De én is nagyon szeretem őt. Because of Arthur's story, I'm able to share Arthur's story with other people, and that's allowed me to bring in over 600 new traders. És azért, mert hogy Arthurnak ilyen nagyszerű története van, amit viszont Joelnek köszönhetek, Arthur történetét felhasználva több mint 600 tradert hoztam be ebbe a rendszerbe. So let's turn this over to Joel. Thank you, Joel, so much for your time, and we appreciate you. Thank you so much.
Nagyon-nagyon hálás vagyok neked, Joel, hadd adjam át neked a szót, és végtelenül örülök annak, hogy elfogadtad a meghívást, és itt vagy. Hello, hello, everybody. Thank you so much, Robert. Thank you so much, Esther, for translating. Thank you guys for being here today. Nagyon-nagyon köszönöm neked, Robert, és neked is, Eszter, hogy tolmácsolod a ma estét, és örülök, hogy itt lehetek. It's a privilege for me to honestly be here in this room of successful people and hungry people to get results. És végtelenül megtisztelőnek tartom azt, hogy itt lehetek egy teremben azokkal, akik sikeresek, akik éhezik a sikert, úgyhogy örülök, hogy itt vagyok. I see a lot of your faces and a lot of your guys' hair look really nice. I apologize for mine. I forgot to put my oils last night, and so I had to do it today, and I can't do anything with it. So my hair looks kind of messy, but you all look really great. Látom, hogy nagyon jól néztek ki, mindannyiatoknak nagyon klasszul meg van csinálva a haja, és hát az én hajam sajnos nem úgy néz ki, ahogyan szeretnék, mert tegnap este nem sikerült azokat az olajokat használnom, amiket szerettem volna, de, de hát örülök, hogy itt vagyok veletek. I know that wasn't necessary to include. I just wanted to point it out and apologize if, my hair looks crazy. But let's go ahead and tap into the information. Okay, Joe, I can translate in small bits. Okay, Just to sorry. be able to remember what you say. Tehát ez csak egy rövid bevezető volt, és akkor most szeretnék rátérni azokra a dolgokra, ami miatt itt vagyunk. Okay, so let me see. I'm requesting to share my screen. I think you have to give me permission. Szeretném megosztani a képernyőmet. Hang on here. Give me just 1 second here. Let me, I had you on spotlight, so I don't know how to. hang on. Okay, I think you have to give me co-host or host or something. Yeah. Co-host, yeah. There we Did go. that work? Yep, that worked. Thank you. Okay. Let me know if you guys can see this. Yes. Okay, perfect. All right. So what I wanted to share with you guys today is my trading plans. Amit ma szeretnék megmutatni nektek, az az én trédelési tervem. I know trading may seem a little bit scary sometimes, especially with, going up and down movements. Néha nagyon félelmetesnek tűnnek a trédelések, különösen amiatt, hogy fölle mennek a számok, és hol zöld, hol pirosban vannak. But what I'm going to teach you today is how to avoid feeling scared while trading. Azt fogom ma megtanítani nektek, hogy hogyan tudjátok ezt a rossz érzést, ezt a félelmet elkerülni, tehát a trédelés során. The most successful people in trading are the ones that have a plan. Azok a legsikeresebb emberek a trédelésben, akiknek terve van. And, if we hear Arthur's story, probably he didn't have a plan before, and that's why he burned 2 accounts. Valószínűleg, amikor végighallgatjuk Arthurnak a történetét, akkor kiderül, hogy valószínűleg nem volt neki terve arra, hogy hogyan trédeljen, és ezért történt az, hogy két accountot is teljesen lenullázott. And so now he has a trading plan because he studied this same Zoom that I'm giving to you guys today. És most van neki már trédelési terve, azért, mert tanulmányozta ugyanezt a dolgot, amiről ma fogok veletek beszélni, és ezért lett sikeres. So I have 3 different plans that you can use to make money. 3 különböző tervem van arra vonatkozóan, hogy pénzt tudjatok csinálni. One is called Flash Plan. Az egyiket úgy hívják, hogy flash terv, ami egy ilyen gyors mozgást jelent. The second one is called Reversal or Smart Cash Plan. A másodikat egy reversal, vagy ilyen visszafordító, illetve smart cash tervnek hívnak. And last is Master Plan. Az utolsó pedig a mesterterv. And so these plans are created for you. Ezeket a terveket a számotokra készítettem. Not every person is the same, and not everybody trades the same. Nem mindenki egyforma, és nem mindenki trédel egyformán. Therefore, I have 3 options for you to pick.
Ezért 3 különböző lehetőséget raktam össze a számotokra, amiből választani tudtok. to see which one makes you feel more comfortable. Hogy lássátok, hogy melyik az, amik a legkellemesebb, legkényelmesebb a számotokra. Okay, let's start with the first one, that flash plan. Akkor kezdjük ezzel a flash tervvel. Okay, so with this one, I have divided it in 2 sections. One, for those of you that are funded, and 2, for those of you that are passing a challenge. 2 részre bontottam ezt a tervet, az egyiket azok számára, akik már túl vannak a kihívásokon, és a másikat pedig azoknak, akik még a kihívások előtt állnak. We're going to focus on the right side first because I heard that a lot of you are in the process of passing your challenge. Először a jobb oldalra fogunk koncentrálni, mert úgy hallottam, hogy a többségetek még folyamatban, vagy még folyamatban vagytok azzal, hogy a kihívásokon túljussatok. And I want this team to be the most funded team in MDC. És én azt szeretném, hogyha ez a csapat lenne a legtöbb már funded, tehát már éles számlával rendelkező csapat. And so this plan, flash plan, consists in the following 3 rules. Ez a flash terv, ez az alábbi, vagy a következő 3 szabályt kell, hogy betartsa. Number 1, you create a weekly goal percentage. Az első az, hogy végig gondoljátok, kitaláljátok, hogy mi legyen a heti célotok százalékban. Number 2, you want to be consistent, and so you don't want to make big amount of money in one day. You want to make some portion of that. És nagyon fontos, hogy következetesek legyetek, hogy ne egy nap alatt akarjatok egy nagy összeget keresni, hanem sokszor keveset. And so you don't want to make 40% of your goal target per day. Ezért nem akarjátok egy nap alatt megcsinálni a heti célotoknak a 40%-át egyetlen nap alatt. And last, you want to create a daily goal. És végezetül a harmadik szabály, hogy egy napi célt is fel kell, hogy állítsatok. Okay. I know a lot of you are probably like, what the heck? Like, okay, I kind of understood, but not really. Valószínűleg tartom, hogy sokan közületek azt mondjátok, hogy na jó van, akkor most nem is tudom, miről van szó, mintha értettem volna, de talán mégsem. Now we're going to talk about how you can actually see this reflected in your account. Most beszéljünk egy picit arról, hogy ezt hogyan látjátok, hogyan fog megjelenni ténylegesen a számlátokban. We're going to do this example with the 50K challenge account. A példát azt egy 50 000-es challenge kihívás számlához fogom kapcsolni. Okay. And in this challenge, we know that we have to create, a weekly goal. Don't make 40% in a day and create a daily goal. És tudjuk, hogy itt az a 3 szabály érvényes, amit az előbb elmondtam, legyen heti célod százalékban meghatározva, nem akarsz egy nap többet csinálni, mint 40% ennek a heti célnak, és van egy napi célod is. And this is what it looks like in a 50K account. Again, only focus on the right side of the screen. Jó, tehát megint csak a jobb oldalra fókuszáljatok, és ez a 3 szabály, amit az imént említettem, az így néz ki, hogy gyakorlatban az 50K-s számlához kapcsoltam. For example, let's say you want to make a goal, a weekly goal of 3% of your account. Tehát tételezzük fel, hogy egy 3%-os eredményt szeretnél heti célként kitűzni magad elé. 3% of 50K is 1,500. A 3%-a az 50 000-nek az 1500. In the same rule over here, it says we don't make 40% of this goal. Tehát a második szabály úgy hangzott, hogy nem csinálunk többet, mint 40%-a ennek a célnak. So with that being said, you don't want to make $600 in a single day. Tehát nem akarsz egy nap alatt $600 csinálni. Again, we're building consistent. We're not casino mode. We are consistent mode. Tehát ezt egy ilyen következetességet szeretnénk építeni, és nem kaszinózni szeretnénk, nem úgy csinálni, mint hogyha egy kaszinóban lennénk. If you want casino, you go to Vegas and gamble over there. Am I right?
Hogyha igazam van, hogyha kaszinózni szeretnétek, akkor Vegasba menjetek, és ott aztán lehet szerencsejátékozni. Okay. And so don't make $600 in a day, but instead of that, make 300. Tehát a $600 helyett csinálj $300 egy nap alatt. So create a daily goal of making $300 in a day. Tehát legyen az a célod, hogy $300 csinálsz meg az 50 000-es számlával egy nap alatt. So how does that look like? How is it possible to make $300 in a day? És akkor nézzük meg, hogy ez egyáltalán hogyan lehetséges, hogy napi $300 csinálja a számládon. It's easy. You only have to make $100 per trade and only take 3 trades. Tehát ezt nagyon egyszerű megcsinálni, mindössze pozíciónként, trédenként $100 kell, hogy tehát $100 profitod legyen, tehát napi 3 ilyen kereskedéssel már el is érted a $300. Now, if you've been in Akashx for a little bit or a little while, Ha már egy rövid ideje az Akashxhez tartozol, you probably noticed that I send a lot of trades in a day. akkor valószínűleg felismerted azt, hogy rengeteg ilyen trade alertet küldök naponta. These trades are not for you to join all of them, Ezeket nem azért küldöm, hogy az összeshez kapcsolódjál, but instead to only take 3 trades out of all the ones that I send, hanem hogy csak 3-at kiválasszál az összes közül, amit küldök. and make your $100 per day per trade times 3. És hogy el tud érni egyesével mindegyiken külön-külön a $100. And so how does that look like in lot sizes, the side that you're going to put what you're going to risk? És akkor nézzük meg, hogy ez hogyan néz ki az a pénz mennyiségben, vagy az összegszerűen, amivel kereskedsz. So if you're only going to take TP1, let's say you put the trade and you put TP1, Tehát tételezzük fel, hogy megnyitsz egy pozíciót, és csak az első szintű profitot állítod be. with TP1, you need this lot size. Tehát, hogy ha ezt állítod be, akkor ehhez 0,33 lot size kell, tehát ekkora összeget kell beállítsál a trade locker felületén. Mhm. And if you're going for TP2, then this is your lot size. Abban az esetben, hogyha abban gondolkozol, hogy hagyod a pozíciót a második profit szintig kifutni, akkor a 0,16-ra kell, hogy állítsad a mennyiséget. Same with this one. TP3, if you want to go to TP3, this should be your lot size. És hogyha el akarsz jutni, tehát úgy döntesz, hogy eljutsz a harmadik profit szintig, akkor ez az összeg, vagy mennyiség, amennyivel kereskedsz, 0,11. Now, it's called a flash plan because it's supposed to be fast. Azért hívják ezt flash tervnek, mert hogy gyorsnak kell lenni. A flash az a vakut is jelenti, ami ugye csak egy ilyen gyors villanás. You don't want to be in a trade for 2 days, 3 days, 4 days. Tehát nem akarsz egy pozícióban benne maradni 2, 3, 4 napokig. This is supposed to be quick, and therefore, this is your equation for fast success per se. Tehát ezek azok a mennyiségek, amivel gyorsan le tudod zárni a pozíciókat, és el tudod érni a napi 3-szor $100 kereskedést. Now, if you're doing this, if you're doing this manually, you can pass your account within a month and a half. Hogyha ezt kézzel állítod be minden alkalommal, akkor körülbelül 1,5 hónap alatt tudod the first challenge or both? The what? Both. Akkor 1,5 hónap alatt tudod a teljes kihívást megcsinálni, az első és a második szintet is. Let me show you something really quick. Mutassak valamit nagyon gyorsan. Okay. So what I'm going to show you, I didn't show you, okay? Because I don't know if we're supposed to, but
Amit most megmutatok, azt úgy mutatom meg, hogy nem mutattam meg, mert nem tudom, hogy megmutathatom-e. So this is the panel that the educators use to call traits, okay? Ez az oldal, ahol az oktatók a kereskedéseket küldik. This is my profile, okay? Ez These az are my én traits. profilom, és ezek az én trédjeim. Now, do we hit TP1 all the time? Nézzétek meg, sikerült mindig elérni az első profit szintet? The last 10 traits that I sent, they all hit at least TP1. Az elmúlt 10 tréd, amit küldtem, ott mindegyiknél elértük az első szintet. And so that means that you could have made your daily goal 10 days in a row. Ami azt jelenti, hogy ha ezt követted volna, akkor a napi célodat 10 egymást követő napon simán elérted volna. Only with TP1. Csak azzal, hogy az első profit szintet állítod be. Now, TP2, we also hit it, but that one can take some time sometimes. A második szintet is elértük, de ott több időre is szükség lehet, nem azonnal éri el a pozíció a második profit szintet. So out of the last 10 trades, 7 hit TP2. Tehát az utolsó 10 kereskedésből 7 volt olyan, ami elérte a második szintet. And now, last but not least, TP3. És akkor végezetül a harmadik profit szint. TP3 can take, I'm not gonna lie, maybe a couple hours to hit. A harmadik profit szint eléréséhez néha órákra is szükség van. But that's if you want to go slow. De ezt akkor javaslom, hogyha lassan akarsz haladni. So out of the 10 trades that I sent, the last 10 trades, 5 hit TP3. Az elmúlt 10 trade-ből, amit küldtem, abból 5 elérte a harmadik szintet is. Now this week has been a little rough. Ez a hét ez nagyon kaotikus volt. But if you check all the consistency on the trades, I'm just showing you guys, the amount of, you can see the TPs that we hit. Én csak tehát a következetesség miatt mutatom nektek ezt, hogy lássátok, hogy mi történt, miket sikerült elérni itt a profit szintekkel. I want to show you guys this week. It was maybe 2 weeks ago. Talán 2 héttel ezelőtt volt, amit mutatni szeretnék. I think there's 14 trades here on this page. They all hit TP5. Itt 14 kereskedés van ezen az oldalon, és ezek közül az összes elérte az 5. profit szintet. So this week, you could have, with whatever plan you had, either TP1, 2, or 3, you would have reached your goal. Tehát ezekkel a kereskedésekkel, akár az 1-es, a 2-es vagy a 3-as profit szint volt a te terved, minden célodat megvalósítottad volna. And so the reason I'm showing you this is because Az ok, ami miatt én ezt megmutatom nektek, if you're disciplined and you follow a plan, mert hogyha fegyelmezett vagy és egy tervet követsz, you would see results. akkor fogod látni az eredményeket. Yeah. And that's with just one trading plan. És ez csak egyetlen trading terv, amit eddig mutattam. Let's talk about the other one. Most akkor beszéljünk a másik 2-ről is. Okay, so I have a scanner in Akashx that's called Smart Cash. Van egy olyan szkennerem az Akashx-ben, amit úgy hívnak, hogy Smart Cash. I'll show it to you in a minute. Egy pillanat múlva megmutatom. So you go here to scanners. Ott oda mentek a szkennerhez, és az utolsó a listában a Smart Cash. Exactly, and you look for Smart Cash. And this scanner has my strategy. És ez a szkenner mutatja a stratégiámat. Okay. And because I have this scanner, I also have the trading plan for the scanner. És mivel van egy ilyen szkennerem, ezért megvan az ehhez a szkennerhez kapcsolódott trading tervem is. Which means that you need to follow this trading plan if you want to see results with the scanner.
Tehát, hogyha a szkennerrel szeretnél eredményeket látni, akkor ezt a trading tervet kell, hogy kövessed. You cannot use the flash trading plan if you're trading with the scanner. Abban az esetben, hogyha ezzel a szkennerrel akarsz dolgozni, akkor egyszerűen nem használhatod a flash tervet. So we're going to do the example with the 50K account again. Szóval ismét az 50K-s számlával fogom megmutatni nektek a példát. You want to take between 2 to 3 trades max. Maximum 2-3 trédet vagy pozíciót csinálj. If you lose one, you stop trading. Ha egyet is elveszítettél, akkor azonnal abba hagyod a kereskedést. Okay. So what does that look like? We're going to risk. Sorry. Szóval hogyan is néz ki a gyakorlatban? We're going to risk $150 per trade. Tehát trédenként $150 kockáztatunk. To potentially make $150 per trade too. És ugyanennyit hoz maga a kereskedés is per pozíció. And so if you take 2 to 3 trades per day with the scanner, Tehát ha ezzel a szkennerrel napi 2-3 pozíciót nyitsz, you could be making $300 to $450 per day with the scanner. tehát ezzel a szkennerrel akkor napi $300-450 tudsz keresni. With the 50K account, Az 50K-s számlával this is the lot size that you need to use to make this. ezt a mennyiséget kell, hogy beállítsad ahhoz, hogy a $150 tud elérni. As soon as you see that your profit is 150, you get out. Amint azt látod, hogy a profitod elérte a $150, azonnal lezárod. This plan is also fast Ez szintén egy nagyon gyors terv, because you're not waiting for a trade to do its movement. és mert nem arra vársz, hogy majd mi fog történni, hanem csak gyorsan cselekszel. Let's go to number 3. Nézzük a harmadik típusú tervet. This is the last trading plan that I had so far. It's called Master Trading Plan. Jelenleg ez a harmadik trading tervem, ez a mesterterv. This plan is if you want to take things slow. Ezt azoknak ajánlom, akik olyan szép lassacskán szeretnének trédelni. Let's see with the 50K account, how does that look like? És akkor nézzük meg megint egy 50K-s számlára levetítve, hogy ez hogyan is néz ki. So we risk 0.1% per trade. Tehát kereskedésenként vagy pozíciónként 0,1%-ot kockáztatunk. Again, this is if you want to take things slow. That's why the risk is small. Mivel ha lassan akarsz haladni, azért állítjuk a kockázatot is 0,1%-ra. We take 3 to 5 trades per session. 3-5 pozíciót nyitunk per session. How should we interpret session? A day? Per session means, I'm going to translate that. So per session means the time the market is open. So there are 3 different, there are more, but there's 3 times that I focus. And it's called the New York market, London market, Asian market. Tehát egy session az azt az időszakot jelenti, amikor a tőzsde nyitva van, vagy a piac nyitva van, és ő 3 különböző piacra fókuszál, New Yorkra, Londonra és az ázsiai piacra. So if you're awake for 10 to 12 hours in a day, hogyha 12 órát ébren vagy egy nap, you're able to catch 2 sessions. Vagy hát ha nem ébren vagy, hanem kereskedsz egy nap, akkor el tudsz csípni több ilyen sessiont is. Tehát, so that means that you could take between 4 to 8 to 10 trades. Ami azt jelenti, hogy 8-10, tehát 4-8-10 kereskedést is csinálhatsz.
Okay, and we're risking 0.1, which equals to $50. Tehát ez a 0,1%-os kockázat, ez $50 azonosítható. Your potential maximum risk is $250. A potenciális maximális kockázatod az $250. And this is if we lose 5 trades. Ez akkor történik meg, hogyha 5 pozíciót mínuszban zársz, és ez 0,5%, mint maximális veszteség. And I really thank God because this hasn't happened yet. Én nagyon hálás vagyok a Jóistennek, mert ez még soha nem történt meg. And so you can do this consistently and not see this either. Tehát, hogyha ezt következetesen csinálod, akkor is simán előfordul az, hogy nem fogsz ilyen veszteségeket elkönyvelni. Your potential win could be $500 in a day. Viszont a lehetséges nyereséged az napi $500 is lehet. Okay. There are some rules with this trading plan. Viszont ezzel a trédelési tervvel is vannak bizonyos szabályok, amiket be kell tartani. And I divide this in two. One, if you have a positive account, and two, if you have a negative account. És ezt is 2 részletre szeretném bontani. Az egyik az, hogyha neked egy pluszban levő számlád van, a másik pedig az, amikor mínuszod van. What does this mean? Mit jelent ez? Positive account means that you have made some profit. Tehát a pozitívban levő számlád az azt jelenti, hogy valamennyi profitot csináltál. For example, Például, if you have a 50K account and your balance is 50,100, abban az esetben egy 50 000-es számlád van, és 50,100 van a számládon, you are on this side of the positive account. akkor a pozitív számla oldalhoz tartozol. Because you have $100 in positive or profit. Mert hogy $100 pluszod van, tehát profitod van. Now, negative account is the same but reverse. Tehát a negatív számla pedig ugyanezt jelenti, csak éppen mínuszban. So if instead of 50K, you have 49,500, then your account is negative. Tehát, hogyha $49,500 van a számládon, és ez egy 50 000-es számla, akkor az egy mínuszos számla. And so if you're using this trading plan, the master trading plan, Tehát, hogyha ezt a trédelési tervet használod, you need to make sure that you're following the right side of the column that you belong to. akkor nagyon fontos, hogy a 2 oszlop közül azt kövesd, annak a szabályait, amelyikhez a számlát kapcsolódik. If we hit TP1 and your account is positive, you don't do anything. Akkor, hogyha pozitívban van a számlád, pluszos a számlád, és eljutunk az első profit szintig, akkor nem csinálsz semmit. At TP2, you move your stop loss price to the entry price. Tehát a második profit szintnél a stop loss, tehát ahol a veszteséget elkönyveled szintet, azt a belépési ponthoz állítod. And with the other TPs, you start doing the same. You move the stop loss a little bit up. És az összes többi profit szintnél ugyanezt teszed, tehát a veszteség elkönyvelési pontot azt mindig egyel följebb emeled, ugye a 3-as profit szintnél az első profit szintre, és így tovább. The reason we do this is because if the trade comes back, it will take you out in profit. Mert azért csináljuk ezt, mert hogyha lefelé indulna el a pozíció, akkor is plusszal tudsz kijönni belőle. And so you will still make money. Tehát még mindig pénzt fogsz keresni vele. Now, if you have a negative account, Viszont, hogyha mínuszos a számlád, when we hit TP1, akkor amikor elérjük az első profit szintet, we move the stop loss to the entry price.
akkor a veszteség elkönyvelési pontot, tehát a stop loss-t, azt az indulási ponthoz állítjuk. And one thing that I don't know if you guys know how to do, És van még egy fontos dolog, amit nem tudom, hogy hogyan tudtok, vagy hogy but I'm tudjátok, hogy hogyan kell megcsinálni, but I'm pretty sure that you guys, will be able to learn it. de biztos vagyok benne, hogy meg fogjátok tudni tanulni. It's something called closing partials, Ez azt jelenti, hogy részlegesen lezárod a pozíciót. which means that you cut half of what you're risking, Ami annyit jelent, hogy tehát megfelezed az összeget, ami bent van a pozícióban, amit ugye tovább rizikóznál, you close half, which means you already save some money, you made some money, tehát azzal, hogy lezárod a felét, már biztos, hogy pénzt tudtál elkönyvelni magadnak, and also you reduce your risk. és csökkented is a rizikódat. And so if you have a negative account, you need to, at TP1, move your stop loss and close partials. Tehát, hogyha mínuszos a számlád, akkor nagyon fontos, hogy az első profit szintnél állítsd a stop loss-t a belépési ponthoz, és a felét zárd le a pozíciónak. If the trade came back and it took you out with the new stop loss, Ha az történne, hogy lecsúszik, tehát hogy lejtmenetbe megy a pozíció, és eljuttat téged egészen a stop lossig, you shouldn't have lost any money. In fact, akkor, you should have made some. akkor az azt jelenti, hogy nem veszítettél semennyit, sőt, ugye a lezárt féllel még pluszban is vagy. Now, if the trade didn't take you out and it hit TP2, És hogyha nem záródott le a pozíció, hanem eljutsz a második szintig, then you start doing the same thing as over here. You start moving your stop loss up. akkor ugyanazt csinálod, mint a másik számlánál, elkezded fölfelé mozdítani a stop loss-t. Tehát ugye ott azt, ahol realizálod realizálnád a veszteséget. The reason this is a rule Tehát az ok, ami miatt ez egy szabály, it's because your account is at negative, which means az ahhoz kapcsolódik, hogy mivel a számlád mínuszban van, you cannot afford a loss. nem engedheted meg magadnak, hogy veszítsél. So this is so that it will help you become more disciplined. És ez segít abban, hogy sokkal fegyelmezettebb legyél. Yeah. Those are the three trading plans. Now, Tehát ez a három a kereskedési terv. the reason again that I have three trading plans, it's because Az oka annak, hogy háromféle terv van a kereskedéshez, every single one of you are different. az csupán annyi, hogy mindannyian mások vagytok. And you gotta feel the connection with one of the trading plans. És kell, hogy érezzél valamilyen kapcsolódást valamelyikhez a három terv közül. If you're comfortable with risking more and making money quick, Hogyha téged nem zavar, hogy többet kockáztatsz, de gyorsan jutsz pénzhez, then these two are your trading plans. Flash akkor az első vagy a második terv az, ami a te kereskedési programod, terved. If you're not comfortable with risking a lot, but you still want to make progress, then this is your trading plan. Ha nem jól bírod a kockázatot, és nem szeretsz sokat kockáztatni, de mégis szeretnél keresni, akkor a mesterterv az utolsó, a te terved. Now, if you're extremely busy, busy, like occupy, busy, oké. busy, Tehát, hogyha nagyon elfoglalt vagy, then you can just take tap to trades. akkor dönthetsz úgy, hogy csak a tap-to-trade-eket csinálod. And I'll do the job. És majd én elvégzem a munkát helyetted. I use the flash trading plan with my tap to trades.
Tehát az első típusú tervet, ezt a flash tervet használja a tap-to trade-jeivel. which means we strive to make money quick. Hogy az a célom, hogy gyorsan lehessen profitot csinálni. And so, for example, if you took my tap to trades for the past 2 weeks, Az elmúlt 2 hétben te rányomtál ezekre a tap-to trade-jeimre, you could have made 6.3% of your account. akkor most 6,3%-os pluszban lenne a számlád. And so it's a great tool Tehát ez egy elképesztően jó eszköz, if you're busy. akkor, hogyha nagyon elfoglalt vagy. But if you have the time, De akkor, hogyha van egy kis időd, I will also recommend you to do it yourself akkor én azt javaslom, hogy csináld magad is. and put these trades manually so that you can manage them yourself. Akkor állítsd be őket manuálisan, te magad, hogy megtanuld ezeket a beállításokat, és megtanulj kereskedni. But the most important part of this meeting, guys, is Ennek a mai találkozónak a legfontosabb része, that you use a trading plan. hogy legyen és használj egy trading tervet. I've seen people pass their accounts in 3 weeks, 4 weeks, 6 weeks, maybe 2 months max. Én nagyon sok embert láttam, akik 2 hét alatt, 3 hét alatt, 4 hét alatt, de maximum 2 hónap alatt mind a két fázison, mind a két kihívási fázison túljutott. And that's just bananas. That's crazy to me to see people passing accounts so quick. És számomra ez tényleg ilyen őrületesen klassz, hogy ennyire gyorsan túljutnak emberek ezen a két fázison. And so it's worth the wait Tehát megéri várni, because in the real world, mert a való világban, if you have a traditional business, ha van egy hagyományos vállalkozásod, you don't see your money back until maybe some years or maybe never. akkor jó pár éven keresztül nem látod a pénzedet visszajönni, sőt, az is előfordulhat, hogy sohasem, mert csődbe megy a vállalkozásod. And so in a traditional business, it takes time to get your money back. But in trading, Tehát egy hagyományos vállalkozásban idő kell ahhoz, hogy visszajöjjön a befektetett pénzed. it's incredible to see that there's people that make their money back in like a month or two. De a trédelésben tényleg elképesztő azt látni, hogy 1-2 hónap alatt az embereknek visszajön a pénze. And so don't try to hurry the process Tehát semmiképpen se sürgessétek magát a folyamatot, by trying it to pass in 1 day or 1 week. hogy sikerüljön 1 nap alatt vagy 1 hét alatt befejeznetek a kihívást. Don't hurry because it works. Ne siessetek, ez működik. I don't think that this is a traditional business that it's going to take years to get your money back. Abszolút hiszem és tudom azt, hogy ez nem olyan, mint egy hagyományos vállalkozás, ahol éveket kell várni arra, hogy az ember pénze visszajöjjön. If you're using a trading plan, that won't happen. Akkor, hogyha használod ezeket a trading terveket, akkor biztos, hogy nem kell éveket várnod, hogy ez visszajöjjön. And I want to give a big shout out to Esther for translating this amazing call. She is awesome. És szeretném megköszönni Eszternek, hogy tolmácsolt ezt a beszélgetést, nagyszerű volt. But thank you. Thank you. Thank you, guys. That's it. Köszönöm szépen, ennyit szerettem volna mondani. Joel, if you don't mind, I'd like to ask you a couple of questions. For sure. Hogyha nem bánod, akkor szeretnék néhány kérdést feltenni neked. So, how did you beat me on the leaderboard in recruiting? Hogyan sikerült elém kerülnöd a leaderboardon, a toborzás terén? Because I learned from the best. Mert a legjobbtól tanultam. Honestly, there's people ready everywhere, you know. Én őszintén azt gondolom, hogy mindenhol készen állnak az emberek. And Akashx has the best tools to make it happen.
és arra, hogy pénzt keressenek, és az Akashx a legnagyszerűbb eszköz arra, hogy ez meg is történjen. And so I sold a lot of annual packages. A lot of people were getting because the 200K, free challenge. És nagyon sok egyéves csomagot értékesítettem, adtam el, mert az emberek a több száz dollár, több százezer dolláros challenge-eket szeretnék megkapni, a 200 000 dollárosat. So that's why. Ez az oka annak, hogy én előre jutottam a leaderboardon. So on top of trading, you made an extra $4,000 in upfront money just from bringing in other traders. Correct. És ha jól értem, akkor a traderésen túl még 4000 dollárt is kerestél, csak azzal, hogy behoztál új embereket a My Daily Choice-ba. So I just thought that I know that you're sharing what you're doing. A lot of people ask me, Arpad from Romania asked me, can you also tell people how to bring new traders in? És sokan kérdezték tőlem, hogy hogyan tudok új tradereket behozni az Akashx-be. And I said, all he needs to do is post that post of him winning 17,000 pips. És azt mondtam, hogy csak annyit kell csinálni, hogy kiposztolod, hogy a Joel 17 000 pipnyi nyereséget, vagy nyereséget hozott. Okay. Yes, that's part of it. Igen, ez az egyik része. But what I do to bring a lot of people in is Annak érdekében, hogy sok embert behozzak, azt teszem. I make sure that they have their account. Tehát biztos vagyok abban, hogy megvan a számlájuk. I make sure that they're following the flash trading plan. Én biztos akarok lenni abban, hogy követik ezt a flash tradelési tervet. I make sure that they make their first $100, $500. Én biztos ott akarok lenni, amikor megcsinálják az első 100-500 dollárjukat. And I go tell them to bring 3 more. És azt mondom nekik, hogy hozzanak még 3-at. And so it's to get their account for free. Azért, hogy a számlájuk ingyenes legyen, tehát az Akashx havi díjukat elengedje a cég. And so that's the best way to do marketing with trading. És ez a legjobb módja annak, hogy ezt a traderést marketingelni lehessen. Help the average people to see that they can make $100, $500 in a day. Egyszerűen segítsél az embereknek, az átlag embereknek, hogy meglássák, hogy napi 100-200 dollárt, 500 dollárt tudnak keresni. And the next thing, your business will grow because you're helping others instead of just helping yourself. És ezáltal be fog robbanni az üzleted, mert hogy nem magadat segíted, hanem másokat segítesz egy jobb élethez. So help other people get what they want, and in turn you get what you want. Exactly. Tehát segítsél embereknek abba, hogy ők megkapják azt, amit ők szeretnének, és ez téged is eljutat oda, ahova te szeretnél eljutni. Very cool. I don't want to keep Joel too long. Nem szeretném Joelt túlságosan hosszan itt tartani. So if you want to answer a couple of questions from the group, we can do that, Joel. Is that okay? That's okay. Hogyha néhány kérdést Joel megválaszolnál itt a csapat tagjaitól, az rendben van? Igen. I have 3 people that are the admins of this group. 3 olyan ember van, aki az adminisztrátor ennek a csoportnak. Judith and Arpad. Judit és Árpád. So I'm going to let them pick who can ask questions. Tehát megkérem őket, hogy ők mondják meg, ki az, aki kérdezhet. Perfect. So I see that JK has his hand up. Are you guys okay with him asking a question? Látom, hogy JK-nek fönt van a keze. Rendben van, hogyha kérdező is? Awesome. Oh, thank you so much, Joel, for this absolutely marvelous and acknowledging, I mean, the account, what you just said. And Okay, basically, JK. Nagyon szépen köszönöm.
You gotta let her translate. Oh, yeah, sorry, yeah. Thank you. Nagyon szépen köszönöm, Joy, neked ezt a fantasztikus és mindenre kiterjedő előadásodat. Yeah, absolutely marvelous. And then basically, I just wanted to ask you, how can you, what will be the most efficient way to put into your daily routine this kind of, well, let's put it that way, the tattoo trade, or just the usual way? Azt szeretném megkérdezni tőled, hogy mi a leghatékonyabb és praktikusabb módja annak, hogy vagy a tap-to-trade-eket, vagy pedig ezeket az átmásolt pozíciókat be lehessen iktatni a hétköznapokba. So to create a routine, honestly, you don't need to change anything right now from your routine. Tehát ahhoz, hogy ezt be tud építeni a hétköznapjaidba, igazából nem kell semmit megváltoztatni a napi szokásaidon. Because I'm calling or sending a lot of trades in a single day. Mert nagyon sok ilyen trédet küldök a nap során. And the reason that I do this is because I know there's people in different time zones. És azért csinálom ezt így, mert tudom, hogy az emberek különböző időzónákban élnek. And so to answer your question for now, Tehát, hogy megválaszoljam a kérdésedet, tehát most there's no need to change, your schedule or what you do to catch the trades. ahhoz, hogy meg el tud indítani ezeket a trédeket, ez igazából semmit nem kell megváltoztatnod. I can almost guarantee that I'm going to call a trade in a time that you're going to be free. Biztos vagyok abban, hogy fogok adni olyan trade alertet, amikor te éppen szabad leszel. Nah. Excellent. Thank you really so much. It was fabulous. It was good to hear, good to see you, and just amazing. Thank you. Good to see you too. Nagyon szépen köszönöm neked, örülök, hogy így láthattalak is. Okay, we got 5 minutes left. So does anybody else have any other questions? Még 5 percünk van-e valakinek valamilyen kérdése? Érkezett a chatbe egy olyan kérdés, hogy a 3 embert, akit behozott valaki, minden hónapban kell-e új 3 embert hozni? We have to bring or register 3 new people every single month to have the 3 means free. No. Nem. No, so I know that the promotion is still running on bring 10 people and you get an 100K. Még tudom, hogy él az a promóció ismét, hogy ha hozol 10 új embert, akkor egy 100K-s számlát kapsz ajándékba. But the reason for the 3 people that I mentioned is De az ok, ami miatt megemlítettem ezt a 3 embert, for the 3 and free program that Akashx will give your next month free. Ha ezt most hozod őket, akkor a következő hónapod lesz ingyenes. So once you get your 3, Judith, if they renew every month, then you don't have to pay. Tehát, hogyha van 3 embered, Judit, akik az Akashx-re beregisztrálnak, és minden hónapban befizetik, akkor a tiéd az ingyenes. Rendben, azt is nem tették fel kérdésnek, de ugye van az a fajta csomag, amikor együtt van a Dream Trips és az Akashx. So nobody has this question yet, but there is that package where Dream Trips and Akashx can be purchased together. Ez a nagyobb csomag is beleszámít akkor a 3 emberbe. Does it also, is it also considered towards the 3 for free? Yes. Yes. És a harmadik kérdés az pedig az lenne, amit kaptam SMS-ben, hogy mennyi ideig él a TradeLockerbe a számla, hogyha valaki beüzemelte. Hány napig lehet az, hogy valaki ezt a challenge-et megcsinálja? My third question is that I just received in a text message that how much time does one have to complete the challenge on TradeLocker? There's not a time limit. You can take a month, 2, 3, 4, 5, Nincsen időkorlát hozzá, annyi hónapot használ föl valaki, annyi ideig tart, ameddig megcsinálja. When I created my challenge,
amikor én megnyitottam a saját számlámat, it said I had 2 years. azt mondta, hogy 2 éven van arra, hogy ezt megcsinálja. So you have Other time. questions, Judith? Megválaszoltuk a kérdésedet, és van idő. Abszolút. Yes, 999 days, I believe the Igen. system says. 999 napot ad a rendszer. Ez azért nagyon örülünk neki, mert vannak itt kezdők is, meg vannak profik is. We are really happy about that because there are beginners and experts as well. És Correct. nem kell kapkodni, hanem nyugodtan lehet a kicsi-kicsi profitokkal megcsinálni egy nagyobb szintet. And this way they don't need to rush, but they can take it slow and take small steps to achieve what they want. Úgyhogy If I could bring up one thing to close out, Ha megemlíthetek így utolsóként egy gondolatot, I have a gentleman that's from Poland. His name is Tomas. van egy fiatalember, Tamás Lengyelországban, And him and his group sold 17 one-year programs. Ő és a csapata 17 egyéves előfizetést értékesített. So how he does it is he tells people there is no way you can learn to be an effective trader in 30 days. És az, ahogyan ő ezt csinálja, az az, hogy azt mondja, hogy figyelj, elképzelhetetlen, hogy tényleg profi traderré váljál 30 nap alatt. So get the yearly, Tehát ahhoz, tehát egy év, to get there yearly. and you get the $100,000 challenge. Ja, és hogyha megvásárolod az egyéves előfizetést, akkor megkapod a $100,000 challenge accountot is. And if people say, oh, that's $1,499, that's a lot of money. De hogy sokan azt mondják, hogy az $1,500 vagy $1,900, és hogy ez hihetetlenül sok pénz. He then tells them that they can buy $799 brand bucks, És utána azt mondja neki, hogy figyelj, tudsz venni egy $799 brandbucks kártyát is, and then the $199 brand bucks, és aztán a 199-es brandbucksokat is, and now they can buy a yearly Akashx membership with brand bucks. és hogy megvehetik az éves előfizetést brandbucksból is. So now it only cost them $9.99. És így sokkal kevesebbe kerül nekik. perfect. Yes, very smart. Well, Joel, thank you very much. Nagyon szépen köszönöm, Joel, neked, hogy itt voltál. You were amazing. Elképesztő vagy. Thank you so much. Én nagyon-nagyon So everybody in the chat, put some sevens, put 777 if you really enjoyed what Joel did today. Wow, look at It all was of my them. pleasure. Well, have a great day, Joel. I love and appreciate you. Joel, nagyon szeretlek, és nagyra becsüllek téged. Likewise. Goodbye, everyone. Bye-bye. Thank you so much. Thank you. We really appreciate both of you. Thank you. You bet.